Jó napot kívánok! Lali! A Lali is szerepelhet a videóba végre. Tojnak a tyúkok? Tojnak. Ilyen télen is? Télen. Tegnap kavasztolja, de tegnap előtt 14. Na. 14. Lali, és te elteted őket? Ez a mama? Hány tyúk van? 20 darab tyúk. Több volt, már volt én tyúk is. Több volt 28, vagy valamennyi, meg ide. 2 kokos van. 2 kokos van. 60 éves lőnek, már 5-6 van, 11-én mentem férhoz. Aztán milyen volt 2025? Hogy telt? Hát munka. Munkával két mazsa, piros hajma, sárga répa, zöldség, akkor sok fokhajma, 25 a krumpli, minden volt. Szőlő volt? Bor lett? Kóstol meg, kóstol. Piros vagy fehér? Piros és fehér is. És ki csinálja a bort? Roli, És megissza? nem. Egyáltalán? What? Egyáltalán még messze. És mégis finomat csinál? Hinomat. Ja. És ki kapálja? Ki rendezi a szőlőt? Roli. Azt is? Na, és fa is van a tüzeléshez? Ha? Fája is van a tüzeléshez? Fa? Van. Na, Van kájhánk és fa. akkor nem napelemmel fűt. Ne. Kóstold meg a pirosból. Megnézed, milyen finom. Ott van egy foha. Lenne hó, menne szánkózni. Ja. Szokott? Szoktunk még régen, tudod, mikor a gyerekek kicsinyek voltak, de ma nem. Már 89 Ja. évével vagy. Már csak siel. Igaz? És mit kíván akkor, hogy mi legyen 2026-ban? Egészség. Egészség Lenne. legyen? Többit megvesszük. Egészségem lenne, akkor nagyon jó lenne. És így, ha Lali ilyen jól vágja a disznót, nem vesz disznót jövőre? Nem. Na, miért nem? Nem. Annyit kell vele dolgozni. De régen mindig volt, nem? Mindig. Hány volt? Legutóbb a 3. Na, De amikor mentem dolgozni, akkor még 2 anyadiszó is. és a Lali azért megy disznót vágni, ha kell, nem? Idegenbe. Mozgó. Ha disznóvágás volt, akkor maga vágta le? Ilyen nem. De miért nem? Még oda sem nem. Mert szerette, mi a gyereke? Nem, mert amit az ember maga tett, azt nem olyan szívvel öli meg. Ja, akkor ki sem ment olyankor. Ha? Ki sem megy olyankor. Nem.